Hello there! Gondoltam, előbukkanak az árnyakból. Sziasztok, szép estét! Nagy csodálattal nézem, hogy a chat szolgáltató már jó hangulatában van, és látszódik streamben, amit írtok, gyerekek, ez nekem egy álom. Mindjárt a játék is be fog tölteni egyébként a háttérbe. Be van izzítva, ne aggódjatok. Bár szerintem a fekete lyukkal sincs baj. Na hát egy csodálatos estére gyűltünk össze. Folytatni fogjuk ott a labba hagytuk. Milyen meglepő? Mondjuk a játékot érzékelhetném, nem azért. Aha. Na. De lehet megoldja azt, hogyha kilépek és vissza. Úgyhogy itt akar a háttérbe ügyködöm. Addig, hogyha emlékeztek, a crew quartereknél hagytuk abba. Kabinoknál. Jó, a részt egyébként már megoldottuk, és szerintem a vége felé vagyunk annak a puzzle rendszernek, de hát úgy érzem, lesz még vele munka. Már nem sok, de úgy lesz. Nem kellett volna tegnap annyi sört inni, mi? Ezt azok tudják, főleg akik ott voltak a Monkey Monday-en. Az se volt semmi. Jó van. Szépen lassan betölt itt a háttérbe, aminek be kell. Figyellek el. Már ezt a játék... Ó, nagyon jó, nagyon jó. Betöltött el, se hiszem. Na hát. Így már elvileg rendben lesz. Szeretnék amúgy visszajelzést, nem tudom, hogy mennyire volt hallható az intro. Amit Okaminak nagyon szépen köszönök, hogyha itt lörköl esetleg és hallja. Neki köszönhetően ugyanis van most már friss intro ehhez a játékhoz. Az ő keze munkája van benne, én ugyanis a videóvágáshoz annyit értek, mint légy a kötéshez. Na, de a lényeg. Mi is volt az első ajtó mögött? Most sorba kell haladjak, mert azért ez a játékhoz nem nyúltam őszintén, amióta veletek néztük. Az itemeket végignézve most egy csíkunk van, hát ez jó lesz. Szóval igazából akkor nem tudok semmit kezdeni. A könyvet nem tudom felkapni. A szépen ugyanez a szimbólumrendszer működik, mint a tutoriálban. 3 szimbólum van, nem több. Amiket most átskippelek, egyedül csak azért nem olvasom fel, mert a korábbi streamben felolvasásra kerültek. Valószínűleg ehhez kellene a kód, meg kulcs. Mint hogyha találtunk volna. Egyesben akkor egyelőre nem sok érték van. Logikai sorrendben haladok. 2-es. Hát a telefon az van. Itt úgy emlékszem, hogy a széfet kinyitottuk, de mindjárt megnézzük. Ide például be tudnám tenni ezt a papírt. Először nézzük meg a széfet, ez már ki volt nyitva? Nem, mert akkor ki tudnám nyitni simán. Akkor mutasd meg őt. Toljuk be! És kijött nekünk az, ezt felírom itt előttem a kis papírra,
4985, ha minden igaz. Jó estét szépen, ez egy vers akar lenni, de mivel szobámban kurta sötét van, ezért az anyám a 2 üveg gin maradt, és már semmi. Jó estét! Szia, Monyó! Mizu! Kedves egészségedre! Lol. Such pálcikák, much wow, hello to see. Hát, a pálcikák. Hallod, kifolyt a szemem, amikor először láttam ezeket a hieroglifákat. Most azért picivel energikusabb vagyok, bár valószínűleg a kávé, ami stream előtt ittem, az segíteni fog. Úgyhogy, ami nagyon jól fogalmazott tegnap, ez a stream éli bagyoknak van. Főleg. Enter a 4-digit code, then press the enter key on the right. On the right? On the other right? Na. Szóval 4985 volt a kód. Ó, már emlékszem, hogy hol szapatott a játék, ment habci. 9-et úgy rakom ki. Micsoda? Várj, akkor 3-at nyomtam meg, mi? Nem, 4-et nyomtam meg. Szóval az a bajom, hogy valahogy ki kéne raknom a kódot. Arra nem jöttem rá logikusan, hogy ez összead, ugye? Ez elvileg csak összead számokat, aha. De akkor ezt reszetelem. Ezek összeadásjelek. Tehát 3 meg 1 ez 4-es. 6 meg 3 9. A 8 azzal megfingat a játék, legalábbis azt hiszi, de a 6 meg 2 az 8. 2 meg 3 az 5. Ha! Ta-ta-ra-ra! Oh! Piece of cake! Good job! That was pretty impressive! Nekem mondod? Itt egy kazetta. Most komolyan egy régi kazettát kapok, legalább abban számok vannak rajta. Jó vagyok, úgy nagyjából folyik az órom, mint a Niagara, ez van. És te? Ó, hát jobb új. Fasza lehetett akkor a nap. Most jól vagyok, köszönöm. Kifejezetten kipihentem magam. Ma ittam életem legjobb kapucsinóját tejszínhabbal és csoki öntettel a tetején, ez megérte. Megettem hozzá jó meleg szendvicset is. Úgyhogy még csak nem is éhezem. Emésztek. Úgyhogy laza nap volt, köszi. Most meg itt vagyok veletek, annak is örülök. Picit nekem is jót tesz, növelem az önbizalmam. Mert igazából pofázok is, szóval van mit hallgatni, rádió, ilyen radio backgroundba, tudod. Hát itt is radio background van, bakker, tehát amikor megfingat a safe. Itt vagyok frissen megcsinálni, és ad egy kazettát. Érted? Ezért volt a effort, a munka. Small cassette tape. Oké, hát ez egy nagyon jó leírás volt, köszönjük szépen, viszont kinyelvak, doesn't look like there's anything else. Ok. Akkor a 2-esben volt kazetta, itt van egy kazettás telefon, szóval akkor megadja magát a helyzet. Ez a szobák számát jelenteni 1-től 4-ig mi. Mi most a 2-es szobában vagyunk, úgyhogy akkor gondolom a 2-es kell. Are you trying to put that cassette into the telephone? You really might as well give up now, it's not going to work. The lid to the cassette tray doesn't open. Aha. Jó, akkor visszamegyünk az 1-esbe, hogy nyitva volt. A telefonnak a kazettatartója. Kazett. What should I do? Get a Walkman for it? Egyébként
Bár én csak olyan Walkman-t láttam. Tudom, hogy elvileg van kazettás is, de én csak arról tudok, ami lemezes, tudod? Belerakod a CD-t és megy. Szia, Drew! Békesség, halleluja! Áldás, békesség, boldog Hanukát! Na, ennek elvileg nyitva van a tréje. Ó, van... Komolyan itt van benned a kulcs? This is the part where the tape goes. It looks like there's a piece of metal in there. Is this some kind of pin? It was obviously put there, so I'm guessing it's important somehow. Well, whatever it is, I can get it out right now. I need to get that lid open. Most te komoly. Még foglalkozzak a liddel is? Tudod mit, kimegyek innen. Valószínűleg nem ez a szoba lesz a jó, de valamelyikben nyitva van a telefonnak ez a tartó. Akkor nézzük meg a 3-ast. Első 2 pipa egyelőre. Salom. Discman. Az. Jaj, a Discman. Ó, tényleg volt a Walkman, meg volt a Discman. Úristen, a Discman már el is felejtettem, bakker boomer vagyok. Vagy túlságosan Gen Z, ezt rátok bízom, bár 1 millió éves vagyok lore szerint, úgyhogy... Mindkettő van. Bakelit lemezek. Wow. Azok jó cuccok, sőt azok... Szerintem tényleg esztétikai értéket hordoznak magukba, úgyhogy congratulations. Van, akkor gondolom hozzá lejátszód is. Azt tudod, milyen jó a bakelites lemez lejátszó. Aha, itt nyitva volt valóban, akkor tegyük be. Putting the cassette in right now. What I have to do is close the lid. Okay, it's closed. Put the tape in now, what do I do? I want to hear what's on it. Gondolom a 3-as megnyomod. There's a small cassette tape inserted into the answering machine. If I want to listen to the tape... Ja jó, akkor telefon fel. De vedd már fel akkor a kurva telefont. Vagy mit kell, nyomjam meg a 3-ast? Soha nem kezeltem ilyen telefont, azért vagyok szőke. Érted, fel akarom venni a kagylót. Vagy lehet, hogy mivel össze vannak kötve, ezt másik szobából kell megtennem. Mindjárt próbálkozom. Jó, ne felejtjük el, hogy a 3-asba volt ez a szar. Visszamegyek az 1-esbe, hogy meghallgassam másik telefonról, akkor a 3-as már jobb ötletem, mint az 1-es kabinban lévő telefon működik. Na hát akkor... It appears to be the internal line button. Maybe free connects to room 3. Might as well try pressing it. There is no phone number associated with this button. What? That's weird. Why can't I call room 3? The dial number you have tried is not available. Please call us back never. The number you have dialed is unavailable. Please don't call us back. Amúgy nem is tudom már letenni a telefon. Magammal viszem a kagylót. There is no phone number associated with this button. I am supposed to hear what's on the tape then. I put it in the phone in room 3. Hát nézzük meg. Phone 3. Akkor most ingázunk egy kicsit room 3. Jaj, már én is boomer vagyok. Reggelente úgy kelek fel, hogy jaj, de fáj örököm, de ha törzsbe a jobbra 45 fokos szögben meg dőlök, már nem fáj. Hát ezt átérzem. 0690, így van, 0600-as, izé. Amúgy itt előző streamben szórakáztam azzal a telefonnal, amin lehet nyomkodni a gombokat, az haláli volt.
Pillanat, most már megnézem itt a széfet, azt kiaknáztuk. Jelenleg nincs nálam item sem, amit fel lehetne használni. Akkor nézzük a 3-ast. Jó, hát erre ugyanúgy nem mond semmit a karakter, akkor egyetlen egy szobában nem voltunk még a mai napon. A 4-esben. Akkor megyünk a 4-es gébe. Addig figyelmetekbe ajánlom Táncson a poszterét, meg itt is van elvileg egy működő telefon, nézzük meg itt a 3-ast. Not fashion phone, it appears to only be able to make internal calls. Jó, vegyük fel. Nyomjuk be a 3-ast. Most mi van? Mónika, megőrítenek ezek a telefonok. Ráadásul ezt is amúgy kiürítettük, már itt nincs semmi. Lehet, hogy ezeket a számokat, ami itt van, meg kéne próbálnom felhívni. Még max az ötletem van. Akkor szépen átmegyünk 3-as szobába. Hey, stop it! Amúgy bocs, hogyha bántó, szóljál rám, hogyha nagyon over the board vagyok, mert akarsz lenni. Unintentional is. Itt annyi van, hogy locker. Kösz. Még ezeket tudom elvileg remove-olni is. Vagy nem. Nem tudom kicsúsztatni. Akkor... jó. De érdekes, mert amúgy a kazett az tényleg benn van. A gombokra nem reagál külön a játék. Hiába nyomom magát a telefon gombjait. Egybeveszi. Visszamegyek picit az 1-eshez, megnézem ott mi van. 0-70, hány fogad van? 50, 40 vagy 70? Sok. Szerintem. Nagyon sok. Na. Someone left a book about cat sitting. Schrödinger macskájáról itt hagyott valaki egy könyvet, de nem tudom annak mégis mi köze van az egészhez. Tudom, hogy itt van egy panel, de nekünk az most épp nem működik, vagy nem jó. Amúgy ezt látom, hogy itt visszaver számokat. Most nekem ezeket ki kéne tudnom olvasni? Mert itt például a 4. nem is látszódik. Vagy de, várjál, értem. Felrajzolom magamnak a paneleket egyébként, most itt a háttérbe. És akkor 4, 3, 9, 1 lesz egyébként itt a kód. Én úgy veszem ki legalábbis. Itt meg 1, 369 vagy valami olyasmi. Several plates are attached to one another. They look kind of like a mirror. There are some red dashes displayed on it. Oké, más nem mond róla a karakter. Na várja, lerakom a telefont. Vagy ne pittyegjen. Not offensive, but I only have anime posters on my wall. We are not talking about... Értem. Nyugi egyébként, sejtem. Nekem... Fú, nekem is van valami anime poster. De már meg nem mondom, hogy milyen anime figura van rajta. De már ilyen poszterekről beszélünk, akkor én amúgy Full Metal Alchemist Brotherhood-osat nagyon akarok egyszer. Meg Black Rock Shooter-eset is. Az a 2 nekem elég meghatározó volt. Ja, hát meg az Inuyasha is, ez a 3 anime, azokon nőttem fel.
Az a baj, hogy a 3-as szobában nem volt semmi kód, amit hívhatnék, de azért megpróbálhatjuk mondjuk ezt felhívni. Most kíváncsi vagyok, hogy erre ad-e ki bármit a telefon. Nem. Na várjál. Ez sem működött, de bírtam volna, hogyha van valami funny voice line-t. Na vala. Á, 2-es kereszt is működik, meg a csillag is jó. Ezt jó tudni. És hogyha azt írom be, hogy 2-es kereszt 104. Hello, mentök? Hát jó, úgy látom, az elvesztette a sejtjeimet, nem tudom megmenni. Viszont egyébként ez érdekes, hogy össze van kötve. Ez a készülék ezzel a monitorral, illetve itt van bent valami, de ezt nem tudom kinyitni. Ez nekem kéne valami item. Ugye ezt a lokert még nem nyitottuk ki. Gondolom ahhoz a kulcs van abban a készülékben. Kicsit megfogtam vele a pokámat. Visszamegyek akkor a 4-es szobába, hát ha ott a pószter az még segíthet. Biztos, hogy ellennézek még nagyon-nagyon sok apró dolog felett, ami egyébként engem segítene. Megnézem azt, hogy van-e bármi. Nem, nincs semmi a archívumban, ami memó lenne. Flowchart is van amúgy? Hát persze. Úgy láttam, hogy most épp ezt a rútot csinálom, ez a normál rút ezek szerint, és majd lesz még néhány döntés. Oké. Hát igen, emlékszem. 4-es szoba. És ezt a kódot egyszer már felírtam, de sajnos nem segített. És az... most hirtelen van ötletem, mert ezt a fajta kódot nem találom, vagy de felírtuk. Itt 1689 volt az a kód, ami az 1-es szobához vezetett vissza és segített. Egyébként megpróbálom most az 1-esből felhívni ezt a kódszámot, hát ha egyébként segít bármit. De most tényleg így full vakon próbálkozom. Gyere csak, babám! 10... Na, nem ezt akartam, de akkor végighívom rosszul és betáplálom jól. Szóval nekem a 16... 89-es kéne. Nem. Jó. Egy-két hág rész játszál, 4, 5, 6, dob be magad, 7, 8, 9, 10, a zero is 2 mindig segít. Hát, kivéve amikor nem. Egy-két hág, 4-2 hág, részkész van már most már. Szar ez a vers, nem baj az, lesz ez így se. Jó ez a nap. Én is a vers. Egyébként írtam már verset és kind of jó vagyok benne, csak akkor nem, hogyha nagyon nagyon improvizálni kell, abba szar vagyok. Ez a baj, hogy is kinyitottuk már az előbb, és nem igazán volt benne plusz clue, szóval nem hiszem, hogy itt bármit már tudnék tenni egyébként. Igen, ez a bajom. A 2-es nem volt a segítségünkre, egyébként ezt hadd nézem meg még egyszer, de mi kell? Ez csak egy kulcs kéne mi.
Ó, ott mi van? Értem. Kettesben voltunk, hármasban, négyesben nem néztem körül talán, de ott körül néztem. Még fogunk így mászkálni. Engem zavar, hogy ez nem működik, nem tudom felhívni, nem tudom meghallgatni rajta a felvételt. Ugye az egyetlen dolog, amit mond a 3-as izé, hogy nézzünk be a szekrénybe, de a szekrényben nincs semmi. Az asztal alját nem tudom megnézni, tehát ott nincs felragasztva semmi. Felcsukni az ágyat nem tudom se szétszedni, pedig ugye az lenne nekem logikus. Hogy itt fel is lehet nézni, aha. Hogy a játék valahol még elrejt esetleg plusz dolgokat. Ennek a tetejét nem tudom megvizsgálni, nem. Még olyanra is gondolok picit elveszve a részletbe, hogy a szekrény valamelyik oldalán, alján vagy tetején van elrejtve esetleg egy plusz item, amit nem veszek észre. De hát engem zavar, hogy ezt a könyvet nem lehet felhasználni. Pedig biztos, hogy abban is van valami detail, ami esetleg minket segítene. Ugye ez majd a finálé lesz. Az a szekrény, úgy sejtem. Az ágyakra nagyon nem tudok hagyatkozni, mert ez kifújt. Költészet és freestyle rap nem ugyanaz. Júj, a freestyle rap. Kihagyom. Kettes szobában volt még valami? Itt már néztem a szekrényt, arra emlékszem, abban nem volt semmi. Egyébként akár meg is próbáltam felhívni ezeket a kódszámokat. De annak nem látom értelmét, hogy amit a szekrényhez használtam kódot, azt megpróbáljam felhívni. Mondjuk aztán lehet, hogy aztán működne. Szóval kinézem a készítőkből, hogy ami locker kód, az nem csak locker kód, hanem olyat, mint fel is tudsz hívni. Menjünk akkor vissza az egyeshez egy kicsit. Estét! Hellóka! Ó, látom! Köszi! Na, most, hogy nem fog szomjan halni. Megnézem a számokat. Azt mondja 49-85. Akkor nem. Hello, Minestról leves szeretné. Akkor nem. Ej. Ezek az éttermek. Hát, szinte leszek. Hogy nem igazán áll rendelkezésre item, és nem találtam új itemet. Úgyhogy én most olyat teszek, amit még ennél a játéknál még nem. Hogy utána nézek egy nagyon kicsit a szituációnak. Leginkább azt kéne megoldani, hogy az egyes szobában, ami van telefonkészülék, abban ki tudjam horgászni a kulcsot. Illetve, hogy le tudjam játszani, meghallgatni a 3-as szalagot.
Na azt mondja, rámegyünk a megoldásra, mint King Kong New Yorkra. Telefonszámokat hívunk fel. Hát, ez a megoldás, de sajnos nem. Ilyet 100 okniban őket nem éri. Csalódás. Hát igen. Engem mondjuk igen. Szóval, ja, a másik, hogy le kéne játszatni a 3-as szalagot és meghallgatni, mert egyébként azon is lenne clue, abban biztos vagyok. Csak elegettem, mert jelenleg nem találok semmi további itemet, ami jó lehet. És azt már felhasználtuk, amit a pószterhez használtunk, azt hiszem az a 3-asban van, talán... Lehet, hogy nem, aha, nem, az a 4-esben lesz. Visszamegyek a pószterre, rákattintök, hát a triggerelek még valami dialógust azért. Mindent is átpörgetek, ami mozdítható. There are 4 shapes and 4 numbers on the woman's arms and legs. The star has a 6, the circle has a 1, the diamond has an 8, and the triangle has a 9. Ok. Itt találtunk azt, hogy pénztárcát egyébként, azt elvitte magával a karakter, de nem volt benne semmi. Szóval... Egyébként ezt még nem hívtuk fel. Ugye azért hívogatom ezeket a kódszámokat is, mert a telefon, az egyetlen elérhető telefon az 1-es kabinban van. És konkrétan lehet rajta hívni 4 kódjegyű számot. Mondjuk a kódban lehet csillag is, meg 2-s kereszt, vagy legalábbis engedi a játék, hogy ezt így benyomjuk. Hát kíváncsi vagyok. 3472. És nem igazán akarja. A 3-ast amúgy? There is no phone number associated with this, but... Várjál, akkor próbáljuk már meg a többit amúgy. Hülye vagyok. 1-es. One probably means room 1, that's the room I'm in right now, so it would probably call here. Actually, that probably just wouldn't do anything. I mean, it's not like you can call yourself with only one phone. But there's no harm in trying, right? Akkor próbáljuk meg. Nope, nothing. Pressing the one button is probably pretty pointless. 2-es. Maybe this will connect to Alice. Let's give it a shot. Aha, akkor ezeket hülye voltam, nem próbáltam, végignézzük meg. Ó, oh, kicsörög. Who is this? Oh, hey Alice. So, you are there. Sigma, is that you? Where are you calling from? Room 1. That's right, next door. Why did you call me? Could you just walk? Oh, wait a minute. What's wrong? There's something on the display. Akkor ezt fel fogom írni. Azt mondja, hogy a room 2-ben Alice van. És lát valamit a displayen. It says 25 asterisk. Asterisk. 25. Ok. Ezt felírtam, köszi. Ne légy csalódott, hogy nem találod magadtól a megoldást, spondját rád, ne vizesen, tönkre megy a laptop. PC-n van. Másrészt, spondját rá, na jó van, talán Patrikot is. Egyébként igyekszem ezt azért magamtól megoldani, ha meg tudom, és úgy tűnik sikerül. 25 csillag. Do you think it's a clue? I'm going to look around this room a little more. I'll see you later.
25 csillag. Csillag 25. Kettő, 25 csillag. Who is this? Just me. Better than justice, I suppose. You can do better than that. I'm hanging up. Come on, wait. What do you want? And where are you calling from? Room 1. I guess they have some kind of internal line. Seems like it. So what is it you... Oh, what is this? Agricola 92. Aha, oké. Már nem kinyomott a fuska, de igazából egész jó. Clue-t adott. Room 4-esből. És ő a fi... vagy pi... vagy... tudom is én. Didn't know you were in German-style wargame farming simulations. Oops, I meant asterisk. Ah, csillag 92. Huszonöt kicsöng. Hát már a Class FM sem a régi. Ez így van. How on earth could you get those two mixed up? That's what it says on the phone's display. 92. Maybe it's a clue. Anyway, I'm going to get back to searching this room. Call me if you find anything else. Ok, bye. Akkor 95... Nem, bocs. Nem tudok számot olvasni. 25... 92... Tessék. Congratulations! That voice. Looks like you found the answer. The number you just entered in the number for the phone in the third room. The buttons here on the top of the phone are the shortcuts. That means all the other phones have actual numbers too. Though I guess that's not really important. Anyway, you're calling room 3 right now. Room 3? Then that means... Since you're clever, I'm sure you figured it out by now. But yes, you are right. I'm speaking to you from a pre-recorded tape. So you can ask me all the questions you like, but I won't be able to answer them. I'm afraid this little talk is going to be a bit one-sided. Then again, it's going to be a very little talk, because I only have one thing to tell you. Have a look at the left screen above the phone. The answer you're looking for is hidden there. What answer you ask? Well, I can't help you with that one. Bye! Have a nice race! Oh! Hoppika! 26, 52, én ezt sírom. 52... 65? Nem, 25. Vagy 25, vagy 65. Alright, there are another 4-digit number. There's another 4-digit numbers. What am I supposed to do with this? I guess I need to enter it somewhere. So,
26, 50, elkúrtam. Nem baj. Na, 20, 52. Let's see if these do anything. Oh, hey, it opened. There's some kind of pin there. Let's see. Small metal pin. Oh, later. Already got that pin thing, so I can close the lid, right? Akkor a másik 52-25. Ötvenkettő, 65. Aha. Aztán működik csak, hogy felhívom jól a telefont. Nem ezt akartam. De már, hogyha elbasztom, akkor be kell írjam szarul, hogy újra tudjak tárcsázni bármit is. I think it's connected, but I don't hear anything. Igen, és ilyenkor így nem jelenik meg a szám. Nem baj, mert ettől független van-e még egy ötletem? 52... 35... Vagy lehet, hogy 32, 25? Nem. Na nézzük csak. Ennek viszont még utána nézek. Addig lerakom, hogy ne csipuljon nektek. Ennek az egy kódnak járok csak most utána, mert nem tudtam kiolvasni, nagyon összefolyt. Chip! Felhívom Robikát, a nagyobbik felső Zsolcai unokát. Oké, hajrá! Chip! Chip! 2652. It says, hello? Putting in the numbers. No good, I guess it won't open anymore. Aha. Kilencvenhat, 80. Tara. Várjál, akkor azt már nem hívni kell, szerintem az lesz vagy a megoldás. Vagy valami más. Átmegyek a 3-asba. Megnézem, ott volt a változás. Itt változott valami? Nem. Illetve már nyitva volt. Elég.
Átmegyek a 4-esbe, várjál csak. Jep, üres. Oké. Benézek a 2-esbe is egyébként. Huszonhárom negyedet. Jó napot, kórház! Ó, hát ezt mennyit játszottam első alkalommal ennél a telefonnál. Egy nem pont ennél, de ami az első kabinban volt. Jó napot, kórház! Kórház! Az elmén lehetett hallgatni. Jó napot, békésrabai mentőszolgálat! Kórház! Fú, sírok. Na várjunk, csak nem működik ezen a szeren a telefon. Még egyszerre csak... Már felvette a kis csaj. Aj. Most vagyok a 4-es szobában, igen. Not phone. Hát kösz. Hogyha pusztakézzel próbál meg felhívni, akkor sem működik, mi? Vesz ki. Sikerültem volna neki. Várjunk csak. Ott a pin nem működött meg a telefon. Most elkezdek visszafele gondolkodni. Szeretnék kérni valami jó kis diumdisú zenét. Hát ez sajnos nem itt kell kérni, hanem a hátsó ablaknál. Ezt már nem tudom kivenni semmi. Szétszedem amúgy ezt a fajta telefon. Megnézném, hogy mi van benne. Mondjuk lehet, hogy ilyen régi Nokia erősségű, de akkor az azt is jelenti, hogy visszapattanna a betonról. Na nézzük csak. Itt már működik esetleg a telefon, mert biztosan működik, csak az a szomorú, hogy ezt a telefont én nem tudom használni, pedig amúgy szeretném őket. Ugye itt a szekrény is ki volt ürítve, meg ugye legtöbb szobába kiürítettem már. Ugye itt a széffel meg az a baj, hogy ez ilyen szimbólum-oriented, szóval nem igazán tudok vele még mit kezdeni.
A könyv meg már nem segít. Hívjuk fel őket. Hello, mentő? Szomorú. Hello, mentő? Amúgy leszarte felhívom magunkat. Jó. Amúgy igen, most próbálgatom a szárnyamat. Jó. Az még junk. Nem. I think it's connected, but I don't hear anything. Aha, az egyszer lejátszhatós volt. Amúgy... Na, menj már, Wisebot! Ez a Wisebot egy hulladék. Ez egy dungdung. Ajjaj, vannak problémák. Hát egyébként nem hulladék, itt leszűrje az üzenetet, meg tényleg így panaszkodik, hogyha nagyon hosszú, de magában a streamben meg látszódik, amit írtok ilyenkor is, úgyhogy amiatt ne aggódj, hogy mondjuk ne látszódna. Most viszont utána nézek ennek a kódrendszernek, mert ez nekem érdekes. Amúgy várjál? Ez lehet szállal, ezt nézzük meg a 31-41-et. És működik! Működik! Felhívtuk a Pete! És működik! The first examples appeared sometime around 9500 BC, a time known as the Egyptian Neolithic period or the New Stone Age, when stone tools shaped by polishing or grinding were becoming common. Often they took the form of gallets with honey cones sealed inside of wrapping, created from ground oats, wheat, rye, or... Do you ever stop? Fú. Mondjuk azt mondta, hogy 9500. Én megpróbáltam. Elnézést, hogy vulgáris leszek, de bazd meg rész, most vettem észre a mémet. Elmész a francba. Köszönöm szépen. 37, 73, 37, mindjárt. Én viszont a
Én mint a vezes koptam, mert nem érzem magamat már annyira jól, és ne feledjétek a napnak a legjobb módja, mert itt érzem, hogy fontos vagyok. Jó éjszakát, jó ét, puszi homlokra. Köszi, puszi, ciao. És kösz, hogy itt voltál, jobb ujjál. Hogyha már visszanézed, akkor remélem visszanézed, eljut hozzád az üzi. És örülök, hogy tetszik a mém, Okami. Azt neked csináltam szeretetbe. Egyébként milyen izé vagy te? Nem figyelsz oda a mém channelre? nem majd gondoskodik róla a moderátorod. Esetleg a Fibonacci szekvencia 01. Jó, felhívom, várjál. 70 337. Nulla 112. A pi működött, de ez valamiért így amúgy nem. Én mondjuk ezen beszartam, hogy a pi működik. Na várjál, próbálj meg egy olyat, hogy 53 09. Ó, kicsöngött. Hello, can I help you? Jenny. Hey, I got your number on the... She hung up. Akkor... 867... Tényleg? Várjál, vissza tudom mert hívni? Mert itt felvette valami Johnny. Hello, can I help you? De hogy azt mondod, hogy can I help you, akkor miért baszod rám? Semmi bajom a kis molylepkével, tök aranyos. Szegény kalbó, mindenki szegény basztatja. Nem basztatják, szeretik. Még mindig kabóca. Szeretik nagyon a kabó. Én is szeretem a kabócát lecsapni. Amúgy, hogyha lenne ilyen átvázásom, mint neked, akkor már lángolni. Na, vannak még ötletek. 67-es, 24-es. Thank you for volunteering to join the Axis test group. Please indicate whether you prefer the mental or physical test battery. Warning. Mental tests carry a small risk of death. Mi van? Ready for the time of your life, sweetheart? Only 24 $. That's a little too rich for my blood face. Mi a fasz, gyerekek? Let's not exaggerate. Eskücsöm, Cowboy is a green Pikachu. Kanadra hív a messzeség. Cowboy is a cicada. Aha. Teszi. Próbáljunk meg más megközelítést, jó? Mondjuk egy 08. Tessék? Egyébként esküdöm a játék begolt, de ez rendesen kicsöng a játékon belül. What in the name of... Vannak problémák. Jó, ez nem működött. Nem is cica.
Jaj. Na várják, próbáljunk meg valamit. Jó. Hatvan 7-24. Á, igen, az ugyanaz. Na, kért egy számkódot, amikor a búbot hívtad. Hát, jó, az egy jó hosszú számkód volt. Én ezt felírhatom, de valószínű. Nekem ami hasznos információ belőle talán az a 4506, mert annak a végén amúgy tény, hogy van egy szám, what in the name of fuck. 4506. Kavóc a jelentés angolul. Ajok, ami annyira nem esnek le neked, még az írott poénok se néha, öröm nézni. Ej, tényleg egy boomer vagy. Hát, jegyzeteled le? Very good, very well. Can it fly? Vannak még approach-aim. És kicsünk. Grotesque sounds of ravenous, gruesome consumption. Vomiting. Ez jó, valaki így belehányt a kagylóba. Jó. Várj, 5309. Hello, can I help you? Megpróbáltam azért még egyszer. Ó, sírok. De ezen sírtam a legjobban. Ready for the time of your life, sweetheart? Only $24 and 95 cents a minute. He can fly, yes. Mondja másik boomer. Leszol. It only drains water strongly. It not only drains water strongly. Ennyi. Szia Nitro! Hi! Na várjál. Egyébként beraknék simán egy olyan telefonszámot, ami azt mondja, hogy the number you have dialed is not available. Please call again never. Most próbáljuk egy másik metodot.
Még nézem itt a háttérben a sztorit. Elmentem aztán viselkedni. Ó, oké. Jó éteket, és kösz, hogy benéztél, és most látom, hogy írtál is. Drága vagy nagyon. Vigyázz magadra, bye! Mindjárt elmondom, hogy mit kellene. Bár igazából annyi lenne a lényeg, hogy telefonba kéne beütöm egy kódot, hogy tovább tudjunk haladni. És most itt hívjuk a Jóistent is. Igazából. Igazából még azt is elmondom, most kivételesen, hogy lehet backseatelni, hogyha valaki esetleg jártas a kódfejtésben. És szeretne segíteni. Mert végighívtam az összes létező ötletet, kódot, tervet. Megpróbáljuk. 2488. Ugyanis vannak egyébként elég érdekes telefonszámok, ami valamiért működik. Megpróbál neked hintet is mondani. De amúgy így nem nagyon történik semmi. Mondjuk őt fel tudom hívni, és ő például visszadob nekem egy kódszámot. De hogy mit kellene vele csinálnom? Az már jó kérdés, mindjárt letesztelek mondjuk egy olyan megoldást, hogy elé tartom a telefont, és hát ha mutat valamit fejjel lefelé, de ennyi. Ja, hogy 68-at írtál, mindjárt azt is megnézzük egyébként. Ez fordítva vagy tükrözve amúgy? Nem mond üzenetet. Lehet, hogy ehhez számológép kellene, de azt nem tudok elővenni most. Mert ha beleírom a számokat egy számológépbe, akkor van, hogy ilyen betű formájába írja ki. Na várjál. Várjál, óvatosan azért ne is spammelt. Így kis intervallomat hagy közte, de a 68-as nem működik. A 46-13 az se. What do you need to decipher? What do you need to decipher the code? Leginkább egy régi számológépre, ami nyitottan írja le a számokat, és emiatt betűként jelenik meg. Ez 5 kellene beírnom végig, de nincs olyan számológépem, ami ezt megcsinálja. Illetve ha van, és az olyan szinten el van most túlva, hogy én azt nem tudom előkeríteni. De az is lehet, hogy túl gondolom, és rajzolással meg tudnám oldani. Akkor az olyan, mint csak ezt megfejteni mondjuk. Csuzi, hogyha nektek van ötletetek és félig hallgattok, akkor ti is beszállhattok, lehet backseatelni. Mert olyan szinten elakadtam, hogy ez csodás élmény. Itt az alkalom, hogy hozzájáruljatok az angyali élményekhez. Mondjuk úgy. De én is próbálkozom még. Nem fogom feladni, mert akkor nem lenne játékmenet. Egyébként volt itt ma már minden szerintem, a pizzafutártól a kórházon át a felnőtt hotline-ig.
viccen kívül, amit telefonba be lehetett ütni, beütöttük. Várjál. Úgy van nálam egy pin. Lehet, hogy ezt most már tudnám használni. Bocsika, most belém hasított a villám. Úgyhogy megkeressük azt a szekrényt, amihez a kulcs kell, oké? És belepróbáljuk ezt a pint. Csak nem a 4-esbe kell. Lehet, hogy a 3-asba fog kelleni. Mert most esik le, hogy mi van, hogyha nem kell ezt még egyszer összerakni. Mert arra gondoltam, hogy mi van, hogyha ennek van egy alsó része is, és egy kulcsot kell kirakni. De ezek szerint lehet, hogy az approach, amit használtam, az tényleg nem volt megfelelő. Oké. Egyébként a simán benne van a pakliba, tehát én nem akarok ragaszkodni a saját approachomhoz erőszakosan feltétlen. Fogalmam sincs, nem emlékszem már. No paramore. Az 1-esben van akkor ugye az a locker? Azt a macska meg a felját neki. A kutyát meg a felját. 1-es. Na várjál csak. I think a pin or something might fit in there. What was that noise? Maybe I can type stuff in now. Aha, oké, és innen vagyunk. És innen vagyunk. Innen akkor kell egy item. Akkor már csak ki kéne ide találni a kódot. Azt mondja 17-23. Az 1-es az megvan. 7. Ó, fél. 17-23 lesz itt a kód. Ugye 1 meg 0 az 1. A 7-est azt úgy kapjuk meg, hogy a 6-hoz hozzáadunk 1-et. A 2-t azt úgy, hogy 2-höz 0-t adunk. A 3-ast azt úgy kapom meg. 3 meg 0 az 3. Nem ez akkora jó. Na várjál. Az viszont biztos, hogy 1-es lesz. A 7-est azt én másképp nem tudom kirakni. Csak úgy, hogyha a 6-hoz adok 1-et. Azért érdekes. Csak ugyanezt a sorrendiséget tudom elsütni. Várjál, picit. Jézus, ez.
Még egy olyan ötletem van, hogy a kód az egy, ami mögöttünk van. Várjál csak. 6-os, 8-as. Aha. The cheaper codes at some point, but I was never good at the cheapering puzzle codes. Hát én se nagyon. Én se feltétlen vagyok a legjobb benne. Szimplán azért, mert még fejlődik ez a fajta gondolkodási forma, amivel ezt könnyen meg tudom csinálni. De mire gondolok? We kind of know, amúgy. Mert ez kell hozzá. És ugye itt ezek fel vannak írva. Circle, Star, Diamond, Triangle. De most azért double checkeljük. És valószínűleg ez kell majd a lokál kinyitásához. És azt hiszem a 3-asban van a pószter, amin rajta van a clue. És nem, mert a 4-esben van. Fú, ez a puzzle, de jól megfingad, de lassan már a végére érünk. Szeretem a puzzle szobákat, de szerintem kicsit azért túl is van ez bonyolítva. Nézzük csak. Az anyagyak kör az 1-es volt, a csillag az 6-os volt. Utána 8-as és 9-es jött. De azért felrajzolom külön is, hogy amilyen rombusz formájú az a 8-es, és amilyen fordított háromszög az a 9-es. Megnézem még ezt, ez a szimbólum hogy helyezkedik el az 1-es kabinban, és abból igazából már meg lesz a kód, és csak be kell ütnöm jól. Úgyhogy Nitro, ezekkel szórakozunk igazából. Ez egy elég összetett puzzle, de lassan amúgy vége lesz. Aha, értem. Nyolcvanhárom, 71. Kipróbálnék még valamit.
Tök jó puzzle, szerintem megvan. Mondjad nyugodtan, te is most lehet backseatelni még. Most én is próbálgatok valamit. Méghozzá azt, hogy 80. 3. 7-est ezt úgy rakom ki, hogy összeadom ezt a két számot. 70. 1. Ó, hogy a jó. Várjál, 80. Hú, tudod mi a fél? Te vagy a féld? Lerajzolom konkrétan az ábrát, ami ott van. És csináljuk egy összehasonlítást. Igen. A tetkóit tudom. Összeolvasni nem tudom most már, csak azt, amin van. A minta kiolvasással akadtak problémáim. Mert ugye a Cicis néninél ez a csillag, egyébként most már akkor le is rajzolom magamnak, nem tudom eddig miért nem tettem, de most megcsinálom. Ugye a 6-os a csillagban van, az 1-es a körben. A négyzetben, akkor mondjuk így, ami el van fordítva, abban van a 8-as, és ebben a háromszögben van maga a 9-es. Szimbólumok sorrendjét, amit látsz az asztalon. Azt már összekötöttem, csak a formákkal van bajom, hogy tényleg az a forma a mérvadó, amit a legelőször látok a papíron, sorrendileg. A sorrendiséggel van bajom. Így, hogy lehet, hogy én itt mondjuk a háromszöget látom a körben, és lehet, hogy amúgy a kört kéne néznem, de mi van, hogyha benne levő háromszöget kell inkább? Na, aztán lehet, hogy csak túl gondolom, mert nyilván akkor így jelen állás szerint ugye 1-es lenne a szám, az első, a második az 6-os. Aha, 9. Várjál csak, 9 és 8, vagy pedig 16, 89, vagy Tápá 1689, úgy nézzük, hogy alapból gondolod. Igen, és ezzel próbálkoztam, és nem fogadta el. Vagy 1698. Igen, most ez volt nekem is a másik approach. Megpróbáljuk mindkettőt még egyszer. Feltöröm ezt a kurva széfet, ha addig élek, és bár reméljük tovább fogok. Nem tudom, melyik volt a 8 és a 9. A 8-as a négyzet volt, a 9-es a fejjel lefele fordított szabályos háromszög. Na nézzük akkor, szóval 16 80 9 feld, akkor 10 80. Nem, elfúrtam, nem baj. Most direkt beárontjuk, és akkor lejavítom. Szóval 16 90 8. Ott a memo funkció, amivel lehet jegyzetelni. Nem jutottad be 9-est. A memo funkció egyébként tényleg, hogy nem lenne rossz.
És látod, nem használom ki, mert nekem valahogy úgy nem áll kézre. Mezei vagyok. Nem ütöttem be 9-es. Te mivel ütnéd be 3-asra? Vagy azért vagyok megakadva, mert ugye ezek összeadások, ezeket össze kell adni. Adott sor, adott oszlop szerint. Tehát más approachot azon kívül, hogy 6 meg 3 egyenlő 9. Nem tudom, hogy mi lenne a 9-es, mert ugye 1-es. 6-os. Ez a 8-es. Vagy erre gondolsz? Már most tartok a 9-esnél. Pedig az összeadás azért sikerül, mert ugye 1 meg 0 1. 3 meg 3 az 6. 8-ast az csak úgy rakod ki, hogy 2-t és a 6-ot összeadod. És 3 meg 6 az 9. Úgyhogy nem a 9-essel van baj. Még hogyha azt is csinálom, hogy 1, 6, 9 és 8-as, még akkor is féld. Érti? Már közel vagyok. et hívtad, Talon? Még nem hívtam, de megpróbálnék még valamit. Még hozzá azt, hogy 1-es. 9-es, 8-as és 6-os. Na azt nem tudom, hogy a faszba sikerült. Hogy lehetett ez a kód, de jó. Progress. Ettől függetlenül mielőtt benéznék a lockerbe, megpróbáltam neked felhívni. Csak hogy azt is kipipáljuk. És csak 16. 89-et írtad. Nem csörök ki, az csak egy szimpla nyitókód lett volna. Szerintem ami a kód volt, az a 1986 volt. Tehát a kör a háromszög formájátszott, utána a négyzet, illetve a csillag a játék logikája szerint. Ezt picit visszafejtem, még kíváncsi vagyok, mi a faszért van így. Lehet, hogy ez mondjuk nem fog sikerülni. Viszont működött. Na, zöld monitorka. Ó, bizony. This is just like the code we saw in the Ambidex room.
I mean, it's a different code, of course, but it looks really similar. I think this probably opens a safe. You have found a safe password. Jó. Gyere csak ide. Aha, lehet tényleg érzetelni, jól is jön amúgy, bár már van jelszavunk. Egy hold és 2 csillag. Csak elkódjáltam. Na. Hoppika. It opened. What good is a victory dance when there's no one there to see it? I'm lonely. A karakter ez tényleg szomorú. És gyászos, csak úgy, mint az angyalja, mi? Oh well, I just have a look inside. Wait a minute. If I look through the stuff in here without telling P and Elise, they might be suspicious later. You took something when we weren't looking. Yeah, those are 2 bad sides I really don't want to be on. I think I'll just go get them before I go through it. Well, that was easy enough. It hívta easynek? What is this? Did you open this? Who else could have? Why didn't you tell us sooner? Most nyitottam ki, bazd meg. Forget about it. Let's just see what's in there. Hát, kulcs. Egy kártya. Köszi. Köszi a lelki supportot. Megoldottuk. Map. It says floor A. We can have a look at it. We can look at it more later. De ezek szerint 3 különböző folyosó van, ami előbb-utóbb... előbb-utóbb valamilyen módon, hogyha az X-ek ajtót jelentenek, találkozni fogunk. There's more stuff in the safe. Why don't we get all of it before we start going through it? Looks like we've got a card. Oops, make the 2 cards. Ambidex room. This is one for those cards for the ambidex rooms. See, it says ambidex room right there. It does. We can use these to open the AB rooms. But how are we supposed to get back there? The door to the warehouse is still locked. I think the answer to that question is in the safe. Check out this note. Here are a few more rooms for you. Once you open the door, you can hop through it as much as you like. The chromatic doors are like that too. Once you open them, even I cannot keep you from going in and out of them. Any color of bracelet can go through them, and as many people as you like. But you have to escape before you can take advantage of this free reign rule. Once you activated the chromatic door and gone through it to the puzzle beyond, it won't let you go back until you solve the puzzle. I see. So we can get out of the crew quarters, we can head back to the warehouse, right? And this key is how we're going to get out of here. So this key will open the door at the end of the hallway. Tűnik ilyen. What about the book on the top of the safe? It's a book about cats. Do we have time for that right now? Meow. Sorry. It's this sort of, I guess you could call it a tick. I've had it since I was young. I wish I was just kitten, but I can't control it. It's not dangerous though, you're perfectly fine.
Azt mondom, nem értékelik a viccet. Anyway, the book's called Schrödinger's cat. You heard of it? I think it would be harder to find someone who hasn't heard of it. For real? Do you know what it is, do? Of course I do. I was just wondering why this book wasn't here. So what is Schrödinger's cat? It's a quantum physics thought experiment. The book probably discusses the principles of the experiment, talks about in more depth. See, Erwin Rudolf Joseph Alexander Schrödinger was a scholar of theoretical physics in Austria. He was born in 1887 and... Is this going to be a long story? Yes. Thought so. How about we talk about it later? I mean, we just found a key that will get us out of here. You do have a point there. He does. We should leave. No taka wiśnia. Auf Wiedersehen. Right now it says lock. You guys ready? Gonna open the door. Alright. Első hiszen kitudtunk. Ha itt iszok egy kicsit, azt folytatjuk. No. We made our way down the hallway, and at the end, waiting for us. Mindenki itt van. Looks like the gang's all here. What's up? Nothing's up. We left our room and it left. And ended up here. Sigma, let me see that map you found earlier. Alright. Oh, no matter which door we took, all of them led back here. That's the same as the map we found in the lounge. Aha, itt is talál a doktor képet, jól van. The lounge. Oh, we found something like that too. Our room was an infirmary. That's so. We found ours in the crew quarters. Maybe we should sit down for a bit, exchange information. No. There's plenty of time for that after we check out this elevator. What the? Oh, this is just like the other floor. These doors have colors on them too. The one on the left is green. The one in the middle is blue. And the one on the right is red. Are these chromatic doors? Look, there's a box here. It looked like the ones we saw earlier. Look. Azt feszegetheted öcsém, ezt nem fog nyílni. Just like the other doors. No good trying to force it open, I suppose. Is something wrong, Alice? You've been staring at your bracelet.
Oh. No, I'm fine. But it looks like my guess was right. The numbers have changed. Megváltoztak a skarpret számok. Numbers, oh yeah, the time left. Looks like 2 hours. 6 minutes. Ah, for fuck's sake. You telling me we're gonna have to just sit around here for another 2 hours? Yeah. Looks like we don't have a choice then. We gotta head back. Clover, how about you show him that note we found? Oh, okay. Hold on. Huh? Was it something about supplementary rules? Because we found a note just like that. Supplementary rules. It was in the infirmary. Yeah, we found one too. It was in the safe in the crew quarters. Here are a few more rules for you. Once you open the door, you can hop through it as much as you like. The chromatic doors are like that too. Once you open them, even I cannot keep you from going in and out of them. Any color of bracelet can go through them and as many people as you like. But you have to escape before you can take advantage of this free reign rule. Once you activated a chromatic door and gone through it to the puzzle beyond, it won't let you go back until you saw the puzzle. If that's true, then we can all go back the way we came and get into the warehouse. I don't think Zero's saying we can. I think he's saying we have to. Otherwise, what's the point of that key card? You mean this? The Ambidex room key. We found some too. Aha. Ez 6 kártya. That makes 6 then. One for each AB room. Let's head back to the warehouse. So when Zero says jump, we say how high, huh? If you don't like it, stay here. Stupid angry mutt watching the door sounds about right. Asshole. Better hope I don't have rabies, you self-satisfied old turd. Neki szeretem a beszólásait. Egy kicsit ilyen cinikus. Szarkasztikus. Vagy nem, inkább cinikus. Meg olyan kellemes hangfekvése van. Well, what's it going to be? Are you going to go back with us? Or are you staying here by yourself? Alright, fine. I'm going. Akkor menjünk, öcsém. Haladjunk. Hát úgy látom, érdekes helyen vagyunk. Crew quarters. Aha. So, this is the crew quarters, huh? Just as the note said, we had no trouble getting in here. That means we can go to the infirmary or the lounge. Yeah, we can check out any of them. Hey, look, Grandpa! They got a poster of a lady in here! It looks like the ones you got back home! This one's pretty hot. Én ezeket nem akartam hallani. I think we're talking at least 14, maybe even 15 EU. Tessék? Agreed. I sure would like to take it home with me. Ok. Fortunately, I don't think this is really the time for that. Ok, nagypapi, vannak itt problémáid. Let's keep moving. Hold on. Grandpa? Since when we were they buddies? Hát ez amúgy jó kérdés, nagypapi. Gyerkőc, eddig nem hívta a nagypapának a tent. Had they always been that close? In other words, they would know each other before the nunnery game.
And if Cork was calling 10 Grandpa, maybe they were even related. Alice and Clover seem to be close too. Just how many of these people knew each other already? Let's go, buddy. I can't wait to get out of here and back to my, grandpa videos. Oh, you mean the ones you keep in the locked cabinet? Shh. Vannak problémák. You're being too loud, Quark. You have to say these things quietly. Oké. Vannak itt érdekes dolgok. Warehouse A. Több warehouse is lehet ezek szerint. Na. Oh, you're finally done. You were taking so long. I hopped off for a little nap. For... Yawning? Really? You're just a computer program. You don't get tired. Hey, VO. My temper's got a hair trigger, and you're awfully close to pulling it. So I'd watch my mouth if I were you. Otherwise... Well, you really need me to spell it out. Forget it. That's a good boy. Alrighty, let's get back to what we were talking about earlier. Namely, how do you get more BP? We go into the AB rooms, right? Look. We've got some keys for them right here. Kay and Quark have 2 each, so we've got 6 altogether. But who goes into what room? That doesn't really matter. Anybody can go into any room. But there are only 6 rooms. Didn't I tell you? The 2 members of a pair share the same destiny. Then you mean both members of a pair need to go into the same room? Yes! What do we do after we go into the room? Play a game, just like it says on the door. You play the Ambidex game! Wait, what's ambidex supposed to mean anyway? I would guess it's short for ambidextrous. Most use the word to refer to the ability to use both of one's hands, instead of favoring the left or right. But it can also be taken to mean someone who is duplicitous or two-faced. Oh, he's two-faced. It's a game of betrayal then. Well, yes, I guess you could do it that way. And what's the nonary game? That refers to the whole enchilada. The notary game is a game where you try to open the number 9 door and escape. The Ambidex game is just a mini game you play as part of the larger one. Uh-huh. Makes sense? No. Like hell. This shit is confusing. Is it? Or is it that you're just a few carrots short of a bushel? What do you think, Mia? You arrogant little bastard. The köcsög. Well, that's just how I am. So you better get used to it. Now, could I have you all move to the AB room, please? No. I'll give you more specifics once everyone's inside. Faster. I think it'll probably be easier to understand that way. Okay, Quark and myself each gave 1 card to Luna, Alice and 10. Then we headed into the AB rooms. There wasn't really any discussion about who would go into which door, but B and I found ourselves heading toward the leftmost room. Looks like everybody else has gone in already. Think we should head in too? Why are you asking me? Just hurry up and get in there. Okay. Milyen szép papucsok vagyunk. A B-részek izgik. Azt mondod? An Ambidex gate has been opened. 45 minutes remain until Ambidex game polling closes. 45 perc. Aha.
What? This game's got a time limit too? Wait. Something wrong? No, nothing. There's no one here. What are you talking about? Of course there isn't anyone here. Well, yeah, I know. I just Let's get inside. Right. Jó van. Követem a banyát. This looks just like the room we woke up in. Yeah. But there's one thing that's different. That screen. Yeah. Look. Looks like there's something on it. The Ambidex game will now begin. To enter your vote, please touch the start button on your screen. Once you have entered your vote, the door will lock automatically. It will not open again until the polling period has finished. Fuck. Shit! What the hell are you doing, you idiot? Ez a feladat, bazd meg, hogy menjünk be a szobába, és zárjuk magunkat az ajtót. Mit gondoltál? Kinőd létre az égből? What? I just pressed the start button. Did you even read what it said? Once you press that button, it locks the door for 40 minutes. Now, thanks to your stupid ass, we're stuck in here for almost an hour. Ne engem abuzálj már azért, mert te vagy egy gyökér, és nem olvasod el a képernyőt. Really? Yes, really. Hey! Looks like everybody's closed their AB gates. AB gate? That's the door to the AB room, silly. You're in the AB room right now. Now, if you'll excuse me, I'll be continuing my earlier explanation. Now, let's get this party started! Let me tell you about the AB game. Since it's a game, you're obviously going to have an opponent. But it's not like this is a battle royale where you just fight everybody. Each round will be a one-on-one battle. Mono a mono, or mono a womano. Well, there are two people in each pair, aren't there? So it'll be more of a two-on-one battle, I guess. Now, I imagine you're all wondering who your opponent is going to be. It's actually really easy. You'll be competing against whoever you paired up with to go through the chromatic doors. For example, Siggy and Fido paired up with Alas and went through the cyan door, didn't they? That means that Siggy and Fido will be playing against Alas. And it goes the other way too. Alas's opponent will be Siggy and Fido. Ez akkor jó lesz. Obviously, that means Potassium and Clevo's enemy will be Tamioli. And B.O. and Quirk's enemy will be Mooney. Well, I guess enemy isn't really the right word, is it? After all, if you choose ally, then they're your ally. What? Don't get it? Well, don't worry. Just listen while Zero the Third explains it all. Ettől félek én is. First, I want everybody to focus on the screen on the device in the back of the room. You should see A, ally, and B, betray on it. All you guys have to do is pick! Just pick one of those easy options! Your DP will go up or down, depending on what you pick. It's a little complicated, and some of you are a little slow. So, I made this handy chart. The plus and minus are from your point of view. Szóval nekem van elvileg 2 Lion és 2 Betrayal, nem? Vagy igazából balanszban vannak, tehát még senkit se Lionoltam, senkit se Betrayaltem. A partneremnek viszont az egyáltalán több, neki 3 Lion vagy lehet, és jelenleg
0 bitrére. So, let's say you choose ally, and so does your opponent. You'll get 2 BP, and so will they. And you'll all get a nice warm, fuzzy feeling inside. We call that the best pals outcome. Vannak problémáid? Just puts a smile on your face, doesn't it? Next is what you get if you choose ally, but your opponent chooses to betray. If that happens, you lose 2 BP, and they get 3. We call that the stupid jerk face outcome. Annak örülök, hogy egy visual novelen belül mi különböző outcome-okról beszélgetünk, de ezek a nevek... Somebody did that to me. I'd skin him and stew him with some taters. Hát, belőle tényleg stew-t csinálnék, egy nyúlpörkölt úgyis rég volt. The third choice is the opposite of that. It's when you choose betray, but your nice, innocent opponent chooses ally. This time, you're the one who gets 3 BP, and they're the one who loses 2. Ezeket a lehetőségeket feljegyzetelem. I suppose that would be the best. Szóval, hogyha én azt mondom, hogy öllej, és az opponent is azt mondja, hogy öllej, akkor mind a ketten 2-2 bracelet pointot kapunk. Mondjuk ebben a szituációban. Hogyha én azt mondom, hogy öllej, és az opponent azt mondja, hogy betray, akkor én 2-t automatikusan veszítek, ő viszont 3-at kap. Hogyha én mondom azt, hogy akkor betrayelek, és az opponent meg azt mondja, hogy ő meg öllejolni akar, akkor én kapok 3 pontot, és ők veszítenek 2-t. We call that the serves them right outcome. I mean, what were they thinking? Choosing ally was a stupid choice, and there's nothing for you to feel guilty about. And finally, the very last scenario. This is when you choose betray, and so does your opponent. Akkor mind a ketten lesztünk feltételezésem szerint 2 vagy 3 pontot. If that happens, neither of you gets or loses anything. Ah, loses anything. Ja, hogy egyikünk se veszít el egyet se, tehát semleges marad a szitu. Jó. Absolutely zero change in BP. Boring. We call this the why even bother outcome. Fú, azért szeretem a hangját ennek az AI-nak, de még ettől független rohadt idegesítő is. Valahol. Néha ilyen As the game master here, this is the situation I want to avoid the most. Hogyha te Game Master lennél, akkor D&D-t játszanál velem a visual novelbe, és nem akarnám megölni. You're probably wondering about the pairs, aren't you? Oh, let me explain. Remember how I told you that both people in a pair share a destiny? Well, that applies here too. Aha. Szóval itt is
Ugyanaz a szitu, mint egyébként. The two of you only get one vote. You get to choose once between ally or betray. Ez akkor izgalmas, amikor Pír rájön az 5 perc, és mondjuk ő betrayálni akar valakit, én önlájolni, vagy fordítva. Hát erre kíváncsi leszek, hogy fog kinézni. That doesn't mean you split your points, though. You both get 3 points, or lose 2 points, or whatever. In other words, what you see on this chart is what you get. Aha. Ok. Köszönjük, Emese. Okay then, I think that about does it for the basic rules. Well, actually, there's a little bit more, but we'll just have to wait, I guess. What? Why does it have to wait? Hush now. It'll be okay. No, it won't. 30 minutes remain until Ambidex game polling closes. Anyway, I've gotta hop along now. Don't do something harebrained and wait until the last minute. You've got plenty of time, so think it out. Bye-bye now. Have a nice trust. Man, what are we going to do? About the AB game? Yeah. Should we choose ally or betray? Yeah, it's a tough call. This is really kind of an interesting game. Seems like it's based on the prisoner's dilemma. What's that? You've never heard of it? It's a thought experiment that uses game theory to examine why people do or don't cooperate. Ezt mondjuk felírom. Hogy hívta ezt? Prisoner's Dilemma. Hogyha annak fejbe hasonló ilyen tudományos teóriák, meg experimentek, ami amúgy kapcsolódik a játékhoz, de nem a játék része, akkor amúgy ezt is dobjátok be nyugodtan, mert én amúgy nyitott vagyok az ilyenekre. Szóval engem érdekel minden, ami tudomány, ami pszichológia, ami filozófia, ami csillagászat, szóval lehet ám dobálni. Let's say Apple and Banana have committed a serious crime. Ok. Mondjuk ezek egyébként egész cukik. Tetszik a rajzolási forma. Apple and Banana? I just gave them the first names I thought of. They don't mean anything. Oké. Tetszik a zene, ami alatta van. Anyway, Apple and Banana are caught by the police and sent off to separate cells far away from one another. In other words, there's no way for them to contact each other. And they're not like telepaths or something. So that's the setup. You following me? Mm-hmm. Keep going. So, a detective shows up. He visits each cell and tells them both exactly the same thing. It goes something like this. You can both clam up if that's what you want. We're gonna have to put you both in the slammer for 2 years if you do. Now, if you flip on your pal over there, tell me everything. I can get your sentence reduced to 1 year. That means your buddy will serve 15, but that ain't your problem, right? Lol.
Of course, if he decides to spill the beans, it goes the other way. He gets 1 year, and you get to spend 15 years eating government cheese. You're probably wondering if both of you confess. Well, I can shave off a little time for saving me trouble, but you'll still both do 10 years. Ha mind a ketten bevalljuk, hogy mi van, akkor egyenlő szituban oszlik el a dolog. So, punk, what's it gonna be? Gonna give me what I want, or you gonna keep that trap shut? Of course, I told your partner the same thing I just told you. I wonder if you can trust him to keep the cat in the bag. No rush. Give you plenty of time to think about it. So that's the prisoner's dilemma? Yeah, what would you do? Say you were in apple or banana shoes. Well, if my erstwhile criminal associate Banana is going to keep his mouth shut. Apple's prison term chart. Banana. Apple's prison term chart. Stay silent or confess. And with Banana. Hogyha én csendben maradok, hogyha én lennék az alma. Ha ő csendben marad és én is csendben maradunk, akkor 2 évig itt fogunk rohanni. Ha én csendben maradok, és ő bevall mindent, ő kiszabadul, én 15 évig itt rohanok. Hmm. 15 éven át. Hogyha én vállok be mindent, és a csendben marad, akkor nekem 1 évre redukálódik az itt töltött idő, neki jut 2 év. Ha mind a ketten bevalljuk, hogy mi van, akkor eloszlik köztünk a dolog. Igazából ő is 10 évet fog itt ülni, meg én is. If my erstwhile criminal associate Banana is going to keep his mouth shut, then the best choice for me is to spill the beans. De igen, mert ő csendben marad, én bevallom, 1 évre redukálódik az év. That way I only serve 1 year. But what if he confesses too? Then the smart thing would be for me to do the same. After all, if he cuts a deal and I don't, then I'll spend 15 years in prison. If I confess, I can shave 5 years off that. But it seems like the best choice is always going to be to confess. Interesting. But you're forgetting something important. Which is? That Banana will be thinking the same thing. So you'll both confess, and you'll both end up serving 10 years. Do you get it? If you both trusted each other, then neither of you would have served more than 2 years. But because you both made the decision based on your own self-interest, you're gonna spend 8 more years in prison. Igen, mert hogyha mind a ketten vakon megbízunk egymásba, hallgatunk, akkor 2 évet töltünk bezárva, összesen. És utána szabadok vagyunk. Ebben a dilemmába, hogyha mind a ketten hülyék vagyunk, nem bízunk a másikba, és
bevalljuk a bűneinket, akkor igazából plusz 8 évet itt rohadunk meg. Hát ez jó. In other words, the logical decision leads not only to a less desirable outcome on the group level, but also a pretty shitty situation on the personal level too. Az biztos. You see now? The A-B game is the prisoner's dilemma. Yeah, they are pretty much the same thing. If we trust Alice, we can both increase our bracelet points by 2. But if we don't trust each other, in the long run it won't benefit either of us. Yeah, but this is where it gets interesting. Let's say for a moment all 9 of us are on one team. Who would we be playing against? 0, of course. Right. So we can assume the 9 of us are fighting 0 in the AB game. If you look at it that way, what would we want to do to beat him? Just look at the point totals. Kérdőjel. Say we all picked ally. What would our total points be? Alice-szal, Lunával és Tennel játszunk. Hogyha... Ugye mi egy csapat vagyunk, tehát egy párban néz minket a játék. Ha mind a ketten online-ra nyomunk Alice-szal, akkor 2-t kénelünk. Hogyha mi a Betray-re nyomunk és ő meg az online-re, akkor... Na várj, tehát hogyha mi Betray-elünk és ő az online-re, akkor mi nyerünk 3 pontot, ő veszik 2-t. Hogyha mi online-olunk, de ő Betray-el, akkor ő kapja azt a 3 pontot. Ha pedig igazából mind a ketten Betray-elni akarunk valakit, akkor nem nyer és veszít semmit. Az 0 pont. Így párban vannak a dióék, tehát a dió és kvark kölyök, illetve Key és Clover. Ugyanazok a lehetőségek amúgy. A 2 times 9 is 18, so 18 points, 18 points. Okay, now let's say one of the pairs chooses Betray. The pair who picked Betray will get 3 points each. So in total they will have 6 points. But the solo they betrayed will have 2 points subtracted, so the total gain of that game would only be 4 points. The other 2 groups will choose a life for that round, right? Yeah. So for the other teams you'll get 6 each, which will give you 2 times 6. 6 is 12. Plus 4. 16 points total. Szóval, ha egy grupp azt mondaná, hogy Betray, akkor 3 pontot kapna mindegyik. Összesen 6 pontot. És vannak szólójátékosok, akiket Betray-eltek, annak mínusz 2 pont, tehát őnek csak 4 pont lenne a benefit. Hogyha másik 2 csoport online-t választana abban a körben, akkor 6 pontot szerzel. Összesen 12-t, és hozzáadsz még 4-et. 16 pontja lesz. So, what does that tell you? If we consider all 9 of us to be on the same team, we need to always choose a lie to get the most points.
If even one person chooses betray, the total points we get goes down. Exactly. In this game, if each individual acts for the benefit of the whole group, everyone benefits. But if everyone starts looking out for themselves, it'll impact the group negatively. Azért van 18 a játékban, mert itt ilyen kivoksolós lapon ki tudsz nyírni karaktereket? Újúj. And eventually, it'll impact them negatively too. Mit foreshadowolsz itt? If all of us choose betray, then the group gets 0 points. Ultimately, nobody benefits. Not even the individual. In other words, selfish but logical decisions hurt everyone. And they hurt you. Okay, I think I get it. What you're saying is that I should pick a lie. No, I mean the opposite. What? You're going to make the most logical choice here. The only option is betray. What? Why? You just explained why that was a terrible idea. No, I didn't. It's not the prisoner's solution. It's the prisoner's dilemma. Even though there's an outcome where everybody's happy, the choice you'd have to make for that outcome isn't the rational one. Na várj, itt azért mentek egyet, mert ugye nem írtuk még fel a mentést, így meg már kell. Na. You want to pick it, but you can't. A dilemma. If we choose ally, and Alice does too, then yes, it'll be great. Igen, akkor plusz 2 pont. All 3 of us will get 2 points. That would be ideal, obviously. And it would help everybody. But what if Alice chooses betray? Akkor mi veszítünk 2-t. Jelenleg 3-on vagyunk, azt jelenti, hogy a karperecen a 3-as. És egy lenne csak. Right, and if that happens, we're screwed. So... Nem kéne, hogy elérje az egyet a érték? Egy felet kell tartani, nem 0 felett. Mondjuk érthető. 20 minutes remain until Ambidex game polling closes. Unless we can be certain that Alice will choose ally, we don't have a choice. We have to choose betray. Unfortunately, we don't have any way to know that for certain. That means we have to make the rational choice. Oof. It would be great to make the right choice, but we can't. Értem. Hey, did you just say we're screwed? If you don't mind telling me, what did you mean by that? I'm guessing something happens if our BP hits 0, right? I mean, the way you said it makes it seem like something is going to happen. Do you know something? You do know something. What are you hiding? Yeah, you know, there's been something weird about you from the moment we met. I mean, for starters, how you know my name? Oh, knock it off. This is getting old. I don't care if it's getting ancient. This is important. I don't know you, but you seem to know me somehow. The only explanation I can think of that makes any kind of sense is that you're working with 0. What about you? What? Are you working with 0? Why would you think that? You're too calm. You wake up trapped in some kind of twisted game and it doesn't even faze you. That hardly seems normal.
Come on, I could ask you the same thing. Don't change the subject. We're talking about you. Maybe you actually do know me. Where the hell did that come from? Look, I already told you, I never seen you before in my life. Kérdőjel. Oh, ez egy kés volt. Sigma. Just let it go. Simba. Our time's up. This is it. Mi van? Before it ends, I wanted to tell you thanks. You know we're about to die, but you still stuck with me. So, thank you, Sigma. Miért látlak téged mosolyogni? Mi? Goodbye. Miért találtál meg? Danger. Én valami zsaru voltam? Jó, mondjuk a egyenruhában, meg kind of összerakom. De ez mi? Itt valami felrobbant. De akkor hogy éltük túl? Volt valami. Vagy mi annak a gyárnak a dolgozói vagyunk, ami itt az előző játék felvezetett? Nem tudom már a teljes nevét, ez a Pharmaceuticals volt, ami tisztítószerek gyártásával foglalkozott részben. Vagy legalábbis keletkezett valami salakanyag, amit tisztítószerek gyártására használtak, de aztán abból is lett valami salakanyag, ami korvivízzel érintkezett, vagy legalábbis valami turpisságot érzek itt, ami kapcsolatban állsz ezzel a gyógyszertárral, meg gyógyszergyárral az előző játékban. What's wrong? What was that? Saw what? I saw the explosion. Explosion? I think there's a bomb somewhere in this building. I'm not sure, but it sounded like it was on a timer. You and I were trying to stop it, but we couldn't do anything, and Whoa! Sigma! Calm down! What are you talking about? What is it now? tetszik az arckifejezésed. My head. It hurts? Yep. You know, you said it hurt when you first woke up in the AB room too. It doesn't just hurt, it felt like it was going to explode. Are you alright? I think so. Maybe you should rest a little. Maybe I could just lay my head on your lap. Of course. I shouldn't have worried. B and I spent the rest of the time until the door opened in silence. The AB game was forgotten as I tried to make sense of what I'd seen. Had it been real in any way? Or was it just a hallucination brought on by stress, or maybe some strange drug they'd dosed me with while I was out? It had seemed real though. Was it a premonition? I had to stifle a bark of laughter at the thought. Seeing the future? This wasn't some crappy skiffy novel. This was real life. Things like that didn't happen.
I was just tired. The stress of the nonary game was probably getting to me more than P thought. I was tired. I was emotional. A hallucination was strange. But really, it was perfectly understandable. But what if I wasn't losing it? What if I was fine? What if if it hadn't been a hallucination? I sat there for what felt like hours, my mind running in circles. Five minutes remain until Ambidex game polling closes. All players, please enter your votes. If no vote is recorded before the deadline has passed, any non-voting parties will automatically ally. Ó, hogy ez volt ez az apróság, amit Nyúl kifelejtett. If no vote is recorded, non-voting parties will automatically ally. What the hell was that? What? Do you need a translator? If you don't vote fast enough, then it'll set your vote to ally. Makes sense? Or do I need to use smaller words? So if you plan to pick ally, then you don't even really need to go into the AV room. I guess not. We're already in here though, so we might as well figure out what we're gonna do. What's it gonna be, Sigma? Ally or betray? Why are you even asking? You made it pretty clear that we should choose betray. Well, I didn't say should. I just said we didn't really have a choice. That's the same thing. It's completely different. The former is an active opinion. The latter is just passive information. Whatever. You still want to betray, right? Yeah. Then why did you ask me? So, we never really finished our conversation from earlier. You said that we'd be screwed if our BP dropped to 1. What did you mean by that? Is something going to happen if our BP gets to 0 or something? We die. What? If our BP drops to 0, we die. The needles in our bracelets activate. Are you sure? Yeah. Well, how the hell do you know that? Zero never said anything about it. I don't know. I swear I don't. I know somehow. Nem te vagy esetleg a Lotusnak az egyik gyereke? Vagy keverlek valakivel, akár még ahhoz Santáé is lehetnél, azt jobban bevenni a gyomról, mind a kettőtöknek fehér haja van. There's just this feeling I've got, like that's what'll happen. Oh, come on, that again? You fed me the same line when I asked you why you knew my name. How can you know all these things when there's no way on Earth? Wait, did you see it? What? Did you have some sort of, I don't know, premonition? What? What the hell are you talking about? You sounded like a crazy person the first time, too. Then you haven't. Seriously, Sigma, are you okay? I think there's something wrong with you. This was wrong. P was supposed to be acting strange, not me. Instead, here she was asking if I was okay. But what if it wasn't just her? What if I was losing it too? I groaned. My head felt awful. It was like someone had thrown my brain in a food processor and hit play. 1 minute remains until Ambidex game polling closes.
Hey, it's almost time. What are you gonna pick? If you aren't going to do it, then No, I'm fine. I'll do it. You're gonna choose betray, right? Yeah, don't worry about it. Alright. Take it away. 30 seconds. I stood in front of one of the selection screen and took a deep breath. This was it. I ran over my options one last time. There was only one possible choice. Próbáljuk meg a bitrate, vagy próbáljuk meg az online-t. Nem merek rákattintani, mert oké, hogy átválasztotta ki. Ettől függetlenül úgy hiszem, hogy ez választható opció. Melyikre menjünk, online vagy betray? Ez a kérdésem a chathez. Hogyha még itt vagytok, akkor nyugodtan jelezzetek. Hogyha nem, akkor sincs baj. Oké. Egy A már érkezett. Már egyébként elég késő is van, azt belátom. Oké. Szívem szerint megvan, melyikre mennék, de direkt nem akarok magamtól. Hogyha már választási lehetőség van, miért ne? Mondjuk azt, hogy van 2 perc várakozási idő még. Aztán, hogyha a 2 A marad, akkor az viszi a prímát. Addig próbálja az anyám is megemészteni azt, ami van. Fú, hidratálás köz. Szóval nekem elég összetett az érezben, hogy tetszik tényleg ez a Midex Room Addition. Szerintem sokkal jobb, mint ha csak simán a sztorit vinnénk, meg 1-2 puzzle-t. Szóval ebben egyébként tényleg cool a játék. És a puzzle is onnan elgondolkodtatod, de azért lerohadt az agyam. Azt tetszik, hogy lehet nehézségi szintet választani. Szerintem az érdekes. Meg jó opció egyébként. Szóval választhatom, hogy leruhasztom-e az agyamat vagy se. Illetve pontosan azt, hogy leruhasztom-e nagyon, vagy épp kicsit. No, hát úgy tűnik, hogy arra szavaztatok, akkor rányomok én is. Online-ra. What has been recorded? Please wait. Round 1 of the Ambidex game has been completed. Nem tudom, hogy ilyenkor megosztom azt, hogy én mit választottam volna. Egyébként én is az online-ra mentem volna alapvetően. Én nem adnék teljesen a sajnak a szavára. Szóval, hogy nyomd meg a bitrate, hogy bitrate-jöjj, ez nekem úgy nem. Oké, megérvelte logikusan, de bazd meg, tehát hogyha most nem nyomok az online-ra, akkor soha nem tudom meg, vagy lehet csak későn, hogy mi lenne, hogyha mondjuk már az elején jó fej próbáltam volna lenni. Itt nem akarok egyből gonosz bácsi lenni, bitréjeljünk mindenkit a picsába. Na, hát nézzük, hogy mi lett a szavazás vége. Results will be displayed in the warehouse. Ja, hogy in the warehouse, oké. Okay. Thank you for your participation. Nem, minthogyha önként lett volna. Ambidex gates now opening.
Na, jó van. As P and I stepped out of the AB room, I could see the others running towards the projection, showing and pushing to get closer. What the hell were you thinking? Did you hear anything I said? Yeah, I was, and yeah, I did. Then? Well, I want to believe in Elise. It's not really a rational decision. I know. Yo, what's up? Siggy! No! Hey, what are you kids doing over there? We're about to announce the results. Let's go. We'll find out if you made the right choice. Yep. Alright. Good. Looks like you're all here. Let's get ready to rock! Ambidex game! Round one! The results! If everybody would please direct their eyes to this monitor. Alice Bitrate választott. Bazd meg. Halálközelbe kerültünk. Jelenleg. Az egyesen. Hát... ok. Az fasza. Kay és Clover azt mondta, hogy Bitray-jel Tennel szembe. Ten azzal lájolni akart. Dio és Quark esetében ölájolni akartak, és Luna is ölájolni akart. Akik úgymond a legjobban állnak, az Kay és Clover, illetve Alice. Hát Ten, én és Pi állunk a legfosabbul az egyessel. Ez ugyanis életerő pontnak is felfogható, és hogyha nullára csökken, akkor we are dead. Gondolom én. Here are the results from your game. Now, let us check the numbers on our bracelets. Hey, Alice. What the hell is this? Excuse me? I just made the most rational choice. The best way to minimize risk and maximize reward in this situation is to choose betray. Anyone who thinks otherwise is, well, an idiot. Why did you do it? I could ask you the same question. Why did you do something as stupid as choose ally? I haven't heard you. Haven't you heard of the prisoner's dilemma? The best solution is for all of us to choose a lie. Oh, really? All of us, huh? Kay and Clover chose betray too, you know. Az is igaz, sajnos. Picsának kellett választani. Hát, rip. Yes. I know about the prisoner's dilemma. But everyone picking ally isn't a reasonable outcome. Fú, te... Nem mondom azt, hogy felrúgnálok, mert igazából megértem
Én most csak experimentelek, nekem most mindegy volt, hogy melyiket választom. Csak azért mentem volna amúgy az online-ra, hogy megnézem, hogy mi történik egy ilyen esetben, hogy nem hallgatok a izére, és azt mondom, hogy a Sigma érzéseit követve hallgatok, és a liszt választom, úgy gondozza, hogy az online-t választom. Just look at the results for this round. What do they tell you? This telling me that I lost a brain cell or two. You're a pretty tender-hearted guy to trust somebody you just met. Well, maybe tender-headed would be a little more appropriate in this case. What? Oh, was that upsetting? My apologies. I'm only trying to warn you. Alice is right. You made a stupid choice, and thanks to you, our BP is down to 1 now. I set my jaw and stomped away from Alice and P. My hands had balled themselves into fists, but my throat was tight and my eyes stung. Why? Why had she done it? Clark, Dio and Luna's group, on the other hand, seemed calm, almost happy. Thank you. I'm so happy you chose Ally. No problem. Well, to tell you the truth, Mr. Dio wanted to pick Betray. What? Hey! Mr. Dio told me to pick Betray so that we could get 3 points. He said we could escape together. If we betrayed you, then we'd have 6 BP. And then, if we betrayed someone in the next round, we'd have 9. Oh, Dio, is this true? No, that's not what happened at all. Kidding! I lied. That was a joke. Mr. Dio would never do something like that. It was a joke? Yeah. Man, you really had me going there. I really surprised you, huh? So you really were planning to choose Ally all along? Thank you. Thank you very much. Don't worry about it. We only did what anybody else would do. Ez vicces azután a szitu után, hogy tudjátok, a másik csoportban. Én vagyok a másik csoport. Right, Mr. Dio? Yeah, exactly. I understand. Guess I just haven't had enough time to earn your trust, huh? I suppose you could say that. I just didn't really expect you to be so nice about it. It looked like there had been some sort of argument between K, Clover and Ten, although whatever it was seemed to have resolved itself amicably. 0, when does the next round start? What makes you think we'll be having another round? Well, you said round 1. If there's a round 1, then there's likely a round 2. Besides, didn't you say the goal of the AB game was to get 9 BP? That's impossible without a second round. Yeah, I guess you got a point. You're right. There will be a second round. When? I don't know. Why not? The voting happens when an AB gate opens. They're already open. Right you are. So, let me just close them. The Ambidex gates have closed. Round 2 of the Ambidex game will be the Moon round. Moon cards will be required to open the gates. Uh-huh. Moon cards. Doesn't mean we can use these cards anymore since we got sense on them. Yes, indeedy. Now, you'll have to look for cards with moons on them.
So, how many times do we play the AB game? I don't know. As many times as you need to. It's anybody's guess how long it'll go. But I plan on keeping this party going until somebody opens the number 9 door. So it's over when someone gets 9 BP. No. As long as that person doesn't open the number 9 door, the game goes on! Of course. You could also get stuck just below 9 BP, where every bunny just keeps going back and forth when you're losing points. After all, if there's no bunny with 9 BP, the door can't open. If that happens, you'll just have to continue on to round 3, and round 4, and round 5, round 100, round 2000. You might even go all the way up to round 24,9,004,897. Nem igazán hiszem. Although, I really, really hope it doesn't come. Hey, can I ask you something? I don't know. Can you? There's rules about who can go into the secondary doors, right? Like you have to have 3 people exactly. Yeah? So? Well, what about the number 9 door? Are the rules the same? Nope. There aren't any rules about how many people can go through that door. Oh, ez jó, mert az előző játékban az 3-nál volt limitálva. It could be 1 person, or 2 people, or even all 9 of you. There is one thing, though, Ziggy. All that stuff about how you have to have 3 people to go through the secondary chromatic doors, maybe it's not 100% true. Uh-huh. What? What do you mean? Well, you can open the door with just 1 or 2 people if you want. That's not what you told us. You can open the door with just 1 or 2 people if you want. Then explain it now. Oh, I didn't want to make things complicated. Just use the bracelets. What? How? There's a sort of scanner between the 2 doors. It checks to see if the right people are going through. But that doesn't necessarily mean it's scanning the people. So, it's scanning the bracelets then? Ding ding ding! As long as the scanner sees the right combination of bracelets, it doesn't matter how many people there are! Hold on a minute. Does these things even come off? No, yes! They do indeed. Then how do I take it off? Well, there's 2 ways. Oh, killer, hello! Látom, nem csak én nem tudok aludni. Hát... Én azért tudok. Nem arról van szólod. De jó itt látni, hi. Rég láttalak, meg rég hallottam rólad. Én igazából... úgy kb. Egyik streamelek, bár... Erősen gondolkodom, hogy előbb abba hagyok. De nem látnám logikailag értelmét, meg igazából elmagyaráz itt a nyúl még. Szóval azt már csak kibírom. The first is to get through the number 9 door and escape. As soon as you're out, the bracelet unlocks all by itself. What's the second way? Hey, Zero, wake up, will ya? What's the second way? Oh, Bio. I think you already know. What? Do you really want to get rid of that bracelet? Of course I do! Oh, well, I see. It's easy. Nothing to it, really. You die. Ebben igazából nincs annyira Here's a meglepő. fact. Your heart creates a bunch of faint electrical impulses. Őszintén nem meglepő tényleg, hogy meghalsz, és úgy jön le. Ez ugyanis ránk van tapasztva, és ránk van programozva, gondolom én. You know what an electrocardiogram is, right?
Technically, it's a machine that graphs the electric current flowing across the myocardium, but you probably know it as the thing in the hospital with the little light that goes beep, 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 beep. When someone dies on a TV show. Jó van, bip bip. Anyway, the point is that you can detect the electricity that your heart makes by pumping blood. Próbálok mostanában kevesebb képernyőt nézni, így is elég sokat vagyok itt. Nem baj, ez előferdő. Your fancy little bracelets pick up on that. They're always watching. So, when that signal goes away... The lock on the bracelet releases, right? Yep. So there you go. The second way. Your heart stops. Your bracelet comes off. Apart from that, there's no other way to get the bracelets off. If you try something harebrained, like trying to break them or something, you'll be disobeying the rules. I don't think I need to remind you what happens when you do that. But if you're lucky, you might get to see a few of them come off during the next round. Oops. I guess it's not going to be very lucky for some of you, huh? Next round? Yep. What do you mean? Well, do I have to explain everything? Somebody might die during the next round of the AB game. There. That's pretty clear, right? If I had to guess, I'd say it's going to be Tenmialdi. Or Siggy. Oh, or maybe Fido. Ezt a getnyuszit viszont meg kéne főzni nyúl paprikásnak. Ugye én is ezen vagyok. Tudod, ki jönne belőle. Én is ezt szeretem, max roastként vagy tápsibe sütve. Neked ajánlottál valamikor a porszívót? Lol. Bevállalom a népért. Kiváló. Kiváló vasat tudok csinálni nyúlból. Ugye a vadast? Bocs, én vasnak olvastam, bassza meg. Tényleg este van. Én... Igen, és nagyon szépen működik azóta is, köszi itt is. Hát én is köszönöm, és örülök, ha beválik a porszívó. Én nyulat akkor ettem, amikor becsaptak. Azt mondták, hogy csirkefasírt, vagy hát ilyen csirkehúsit kapok. És fémesebb íze volt, és rágósabb, és aztán a képen röhögtek, hogy ha hallgatjú, igazából nyulat eszel, és ezt olyan emberek csinálták velem, akikből nem néztem volna ki, és akik egyébként tudták pontosan jó, hogy a nyulat nem azért eszem, mert nem eszem, mert válogatok. Bár az is benne van, hogy válogatós vagyok. Hanem én nem szeretem megenni a nyulat. Minden más hús jöhet, tehát mit csirke, tehén, sertés, marha, stb., de nyulat nem. Azt így, ezt morális, a morálom nem engedi. És megetették velem, és azóta az van bennem, hogy jó, én nyulat nem. Mondjuk ezt a programot megenném. Ő igazából egy AI, ezt jó, ha tudjátok. Sült kacsa a kedvencem. Úgy igen, mondasz valamit, még a kacsahús is jó. Nekem a kedvencem a sült csirkecomb. Az jó cucc. Sőt, a csirkemell filé az még inkább. Az nagyon jó. Halakat is szeretem. Nyomdafestéket nem tudom, amit itt csinálnék az illetővel. Ő egy nagyon szép AI, úgyhogy nyugodtan meghekkelheted, nem tudom. Átszínezheted a bundáját zöldre, hogy kiröhögjen. Bármilyen szín jobban állna neki, mert jelenleg nagyon csúnyán néz ki. Olyan, mintha a Paprika című anime filmből jött volna elő, amúgy. Egy ilyen háttérszereplőként. Or maybe everyone? What? Why? I guess I can tell you why. Anyone whose BP drops to 0 gets penalized.
Just like when you break the rules. I'm pretty sure I already told you what the penalty is. You mean the needles in our bracelets are gonna activate and we'll die? Correct, Siggy. Full marks. So P had been right, but how had she known before Zero told us? I see. Phi Sigma and I only have 1 BP. That means we'd have less than 0 if we lost 2 points. I took a moment to go over everything in my head. The AB game would continue until someone opened the number 9 door. There were no rules about how many people could or couldn't pass through the number 9 door. That meant it was possible for everyone to escape. The secondary chromatic doors could be opened by any number of people so long as you had the right bracelets. The bracelets would only unlock under 2 conditions: if you left the building or if your heart stopped. If your BP hit 0, the needles in your bracelet would activate, killing you. Oh, one last thing. Várjál, az AI prankelt meg a nyullal? Tessék, hát konkrétan bonyolult a sztori, egy picikét. A lényeg, hogy ő egy AI nyuszi. Szóval igen. The next set of chromatic doors you'll be going through are downstairs. You already saw them, right? There should have been 3. Red, blue, and green. That means that to get through, you'll need bracelets in cyan, magenta, and yellow. But wait! You've already got those bracelets! Have a look! The color's changed, hasn't it? Did change. Eddig barna voltam, most meg sárga. I'm yellow now. So am I. Me too. It looks like the color wasn't the only thing that changed. What do you mean? Well, it looks like our groups have changed too. I was a solo last round, but now it says pair. Wait, really? Mine still says solo. It looks like Luna and I both changed. Although I've gone from solo to pair. I'm the opposite. Solo. Mine went from pair to solo. No change here. Still a pair. I guess this must be magenta. Are you two magenta too? Uh-huh. Yeah. Quark, Clover, and I are cyan. I think Mr. K and I are pairs. And Miss Clover is a solo? Looks like it. When did they change? Back when the AB gates closed. As soon as the gates close, your colors get all shuffled up automatically. The pair and solo assignments hop around a bit too. And of course, it's totally random. No rules or anything. Now, with all of that explained, I must bid you adieu. Bekaphatod. Sadly, we may never meet again. What? Well, there's not really anything for me to facilitate anymore. Tudsz menni Cloverrel vajon? Az egy nagyon jó kérdés. I mean, you guys are good from here, right? I'll never see you guys Attól félek, hogy de. again. Did you really think I was gonna cry? Nah, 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 nah. Suckers! As if I'd cry over you dummies. What the...
fucking dick. You mad? Anyway, good luck. I may be gone, but I'm always watching. Na, hogyha majd meglátok egy liftet, akkor fogom nyomogatni a gombjait, és rá fogok gondolni, és sikort felüvöltök majd mindegyik gombra. Sőt, hogyha látok egy számítógépet, inkább belebaszom a baltát. Maybe I'll see you again someday. Have a nice tragedy. Az mi? Have a nice tragedy. Az igen. Fú, ütném. Én is, bár az vicces volt, amikor suckers. It was personal. Reggel felfesteném a képét a WC papírra. Az élőtől kell félni, nem az AI-tól. Hát de baszki, ez az AI kontrollál mindent ebben a raktárépületben, egy elhagyatott raktárépületben vagyunk, ahol egy dev game-et játszunk, tehát igazából élet-halál játék megy. Hát eltűnt. That little piece of shit. Számba hozott ki a szót. If I could just get my hands on that little fucker, I'd squeeze him till he popped. That sounds gross. I don't really want to think about it. So what happens now? We still got a while until the chromatic doors open. Yeah, looks like about 42 minutes. We should go and see if we can find any other exits. Maybe there's a vent or a disposal chute or something. If there's a chance Zero missed something. I concur. There's no point in standing around. We lose nothing by looking. And if we find nothing, we can always return and go through the chromatic doors. Let's split up. 5 minutes would give us a good half hour or so. Let's meet in front of the chromatic doors 5 minutes before they open then. Any objections? There were none. After some nods and mumbling, they split up and moved off to investigate. I was the only person who stayed behind. How the hell did I end up here? Why? Why me? Try as I might, I couldn't think of anything I'd done that could have landed me in Zero's game. I hadn't pissed anyone off, at least not this bad. I didn't owe anybody money, and my family certainly wasn't rich. If anyone was hoping to get a fat ransom payout for me, they were going to be very disappointed. Obviously, I wasn't some kind of genius, nor was I an Olympic athlete, and I certainly hadn't been chosen by God to fulfill some great purpose on His earth. Well, at least if I was, I didn't know it yet. Had I started a fight with a frightening and mysterious new religion? No. Had I hacked into some terrorist group's server? No. Had I witnessed an assassination? No. Had I gotten waited and had a one-night stand with the mistress of a prominent politician? Well, yes, me. But it was just the one time. Mint a Squid Game, az én AI-om az eredendően jó és tökéletes, nem ő hibázik. Squid Game-ben önként mégy be és ki tudsz szállni. Hasonló lenne a játék, mint a Squid Game? De szerintem előbb volt az a játék, mint a Squid Game, nem? Amúgy ezen elgondolkodtam. And she was the one who went after me. Oh, ne. Nem akarom ezt hallani. Anyway, I was just an ordinary college student. If there was a reason I'd been abducted and put in an honorary game, I sure couldn't see it. Why was this happening to me? I thought back to
what I'd been doing right before I was taken. The memories were still a little blurry, but they were there. December 25, 2028, early morning, California desert. The moon was beautiful. I just finished writing a paper due that day and was heading to my car from the research building. The parking lot was empty and a bright moon cast sharp shadows across the chilly pavement. The last time I looked at the clock, it had said it was 2 in the morning, which meant that today was Christmas Day. So why was I at school typing away feverishly on Christmas? There were 3 reasons. First, my home computer had suddenly decided to eat shit. When I hit the power button, I just got nothing. I didn't have the time to spend all night troubleshooting the stupid thing, so I headed back to campus to use one of the school machines. Second, the professor in charge of my research group was a Buddhist. Christmas didn't appear to have any sort of significance to him, and part of me couldn't shake the thought that he was trying to make some kind of point. Third, my girlfriend had broken up with me a week before. I'm sorry. I don't think we should see each other anymore. Goodbye. All I got was that one cold email. Try as I might, I couldn't even get in touch with her. Of course, that meant I wouldn't be attending the party we'd been planning on going. Nem láttam a sorozatot, nem baj az. Én is láttam. Ne aggódjatok miatt. Somehow I didn't think drinking by myself around a bunch of happy couples would really be a good idea. At any rate, I stayed up all night to finish my paper and I emailed it off to my professor before the sun began to rise. As I walked across the parking lot, I felt light. Perhaps it was the relief of finishing my paper, or perhaps it was the 5 energy drinks I'd chugged to stay awake. Perhaps it was both. I slid into my car and stuck the key into the ignition after only 2 tries. I twisted the key. Nothing happened. Azt nem iszok még. Ki tud szállni, az túlzás, ki tud szállni, ha többiek engednek. Aha. Hasonló kiszavazásos rendszer van a Squid Game-be, mint itt a játékban az ambidex roomokkal. Azért kérdezem, mert a Squid Game-et nem tervezem megnézni. Nyugodtan spoilerezhettek belőle nekem, hogyha én dobom a streamet. Mert engem ez ilyenkor nem zavar, hogyha nem tervezem megnézni. Nyilván Okami és Maszeg valószínűleg más mondaná. Szóval az ő nevükben nem tudok fogalmazni. Mert ahányan vagyunk, annyiféle módon streamelünk, meg annyiféle ízlés van. Mondjuk nyilván azt se szeretném, hogy úgy spoilerezzünk, hogy esetleg a killer meg akarja nézni. Ezt tiszteletben tartva esetleg privátban, hogyha megírjátok, hogy mi van, akkor azt megköszönöm későn. Nem tervezted? Oké. Mert azt sem akarom, hogy én megengedem itt a spoilerezési lehetőséget, és esetleg lelőnek neked olyat, amiatt
az én döntésem miatt, amit te egyébként meg nem akarsz. Szóval próbálok így odafigyelni. Én egyébként meg az éhezők fiadalát se láttam. Az problémát jelent? Mert egyébként azt mondják, hogy jó, és hasonló a Squid Game hozzá igazából. Szóval, hogyha egyiket láttam, hogyha a másikat nem is, akkor elvileg képben vagyok a világgal. I jiggled the key in the slot and tried again. And again. And again. On the 5th try, the engine made an odd creaking noise, like metal on metal, and fell silent. You stupid piece of shit! I screamed and pounded on the steering wheel, but nothing worked. The console was about to get a visit from my fists when... Why is my car smoking? I closed that door, and for a moment I thought that it was just my panic and lack of sleep that were keeping me from opening it. It wasn't long before I realized the truth. Shit, open! What was going on? My mind was racing, trying desperately to puzzle out what was happening through a haze of fear and caffeine-fueled neuron misfires. That was when I saw it. Just a glimpse in the rearview mirror, but I was certain there was someone behind my car. I spun around as fast as a very tired college student sitting in a car can. Who's there? My vision started to swim as the smoke filled the car. The more of it I inhaled, the heavier my body felt, and I could already feel the world starting to go dark. The last of my strength failed, and I collapsed sideways into the passenger seat. My eyes slowly drooped, closed. When they opened again, I was in the AB room with P. Nekem too much lenne. Nyomasztónak tűnik, szóval nyugodtan érdekel amúgy az éhezők viadalát láttam, de nem voltam még remegérve, így nem értem. Mindent értek. Why is this happening to me? I spent a few minutes wallowing in misery. I figured I deserved at least a little self-pity. But even I knew that brooding and whining wasn't going to get me anywhere. Like Kate had said, we needed to at least try and find another way out. So I shook my head to clear it, stood up straight and headed off. Let's go to the lunch. Most itt választottam villámba. Szimplán azért, mert keresek egy mentési pontot, és lassan leáll a stream majd. És azt mondanám, hogy majd a lunch felfedezésével... Bocsánat, lunch! Oh, hey Sigma. Felfedezésével fogjuk folytatni, ahol épp Pi van, és nem annyira boldog. De az majd legyen az jövő zenéje, hogy miért nem boldog. Újra kéne néznem, a Forrest Gumpot sem értettem 15 évesen. Hát azt megértem, az az elég összetett film. Egy bizonyos részben, de amúgy lehet érteni én szerintem. Én kb. 4 éve néztem meg, vagy hogy
Úgyhogy nem semmi. Sőt, 4 vagy 5 éve, nem tudom már pontosan. Minden esetre én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltok. Nekem most már kicsit zokni az agyam, és igazából nem akarnám húzni se így a streamet. Úgyhogy szép estéket vagy napokat. Aztán hamarosan találkozunk. Hát én is kíváncsi leszek. De hát addig is szép csillagos estéket. Sziasztok, jó pihit!